Sziasztok! A Nyerekbe podcast második adását látjátok. A múltkor műsorvezető társnőm volt Suták Csenge, marad is, de most speciális lesz a helyzete, ugyanis inkább interjú alany lesz. Igen, a mai adásban végül is nem akarom lelőni a poént, de rólam fog szólni, arról, hogy egy nőből hogy válik lovas, zsoki, végül is talán előttem nem is nagyon volt olyan nő, aki... Volt Németh Ildikó, hogy de ne ő lett volna? amatőr lovas volt, tehát zsoki szerepben nem túl sok nő tisztelget, végül is szerintem mostanában én voltam a lányoknak egy ilyen úttörője, és azóta viszont nagyon sok lány van, aki nagyon jól lovagol, és évről évre egyre többen vannak, és egyre nagyobb sikereket érnek el. Hát nézzük meg, még mielőtt bármibe belekezdenénk, előszállási handicap, cenzor és Suták Csenge. Ebben a pillanatban elindult az előszállási handicap mezőny, akinek nem sikerült jól az indítás, az Expect No Mercy. Ő nem kapta el a start pillanatát, egy kicsikét ott is maradt. Talán aki el tud menni vezetni, az a favorit Victory of Genius. Hozzá nagyon közel a másodfavorit Cenzort láthatjuk, aztán pedig Sinonima a következő lovunk, és Fizzante a negyedik pozícióban, aztán Viziana igyekszik fölfelé kvázi a szökevényeket üldözni, őt pedig The Little T követi, illetőleg a többiek. Victory of Genius vezet, Victory of Genius előnye nagyjából egy olyan hosszra tehető Cenzorral és a többiekkel szemben, kívülről Viziana próbál meg följebb galoppozni. Az iram egyébként meglehetősen közepesnek mondható, amit Victory of Genius diktál. Szép lassan mellé is érkezik Cenzor, illetőleg ott van Sinonima, és jön Viziana kívül, és a falon továbbra is Fizzantét láthatjuk galoppozni, de most már The Little T is megkapta a zárkózást, úgyhogy ő is a pelotonhoz tartozott, és a nagyon gyenge startját jóvá tenni látszik Expect No Mercy, hiszen ő is egyre följebb van, ő is igyekszik a pelotonhoz közeledni. Menet közben átvette a vezetést Cenzor Victory of Genius-tól. Cenzor hozza majd a befutó egyenesre a lovakat, hozzá legközelebb Sinonimát láthatjuk, Sinonima megindíthat egy támadást, Cenzor azonban egyelőre nagyon-nagyon könnyedén galoppozik az élen. Cenzor vezet, Cenzort folyamatosan most már elkezdi nyomasztani Sinonima, a háttérből pedig megindulni látszik Fizzante is begyújtja a rakétákat az élen, azonban Cenzor nagyon biztosan galoppozik. Cenzor előnye nagyjából egy olyan másfél-két hossz lehet. Cenzor megnyerheti ezt a versenyt, Cenzor vezet, Cenzorhoz legközelebb Sinonimát látjuk, Cenzor Suták Csengével megnyeri a versenyt, aztán érkezik Sinonima, a harmadik helyre pedig Little T galoppozik oda. Gondolom senki nem lepődött meg, hogyha vendégem Suták Csenge, akkor nyilván ő nyerte ezt a futamot Cenzorral. Cenzort szereted? Igen, ugye aki kijár a lóversenyre, az tudja, azért is jó, hogy pont egy cenzoros futammal kezdtünk, hogy ő édesapám lova, és ugye ők is ezzel foglalkoznak, én neki köszönhetem a sikeremet, hogy az lettem, aki vagyok. Nyilván már most más istálókba is lovagolok, és máshol is szép eredményeket értem el, de az én igazi első istálom az a nomád istáló, ugye nekik ez a kék-fehér kockás dressz a színük, ugye Cenzortól életében egyszer ült más versenybe, azon kívül csak én lovagoltam, tehát nyilván szeretem, amúgy is egy idegesebb természetű ló, de szerintem jól összeszoktunk az évek alatt, és az egyik kedvenc lovam. És hát most egy stílszerű győzelmet arattatok, azért vele nincs mindig minden futam probléma nélkül, azért készült róla egy fotósorozat, amikor így ketté vált a csizmád, ráugrott a ló, vagy mi volt az? Igen, de az nem vele volt. Az nem a Cenzorral volt? Az nem, vele egyszer... Vele is lehetett volna. Igen, vele is lehetett volna, vele volt olyan, megfejeltük mind a ketten a startgépet, egyszer nem is futott, mert ott célba vette a mentőkocsit, arra vitt, de már azóta egyébként megvan a megfelelő ember a startgépnél, aki rögtön oda jön, megfog. Egyébként már vele is fog, rajta is kifogott, de édesapám is van, hogy lejön, tehát ő azért egy speciális ló, ott mindenkinek megvan a helye, kivisz be a startgépbe, kivár a startgépbe, ott csak a fülét lehet megfogni, mert ha máshoz nyúlsz hozzá, akkor ott elkezdi eldobni magát, egyébként mindig utoljára is áll be a gépbe, de bemegy rögtön, tehát így a többieknek nem kell rávárni. Nehéz eset, hát kvázi akkor egymásra találtatok, mondhatjuk ezt is. Hát ugye sárgaló, szőkenő, azok azt mondják, hogy hasonlóak, tehát igen. Ismeritek egymástól. Hogyan lesz valakiből zsoki? Ez ugye nem. Egy hölgyből hogyan lesz zsoki? Oké, családi háttér megvan. Ugye Suták János, az édesapád tréner, régóta a szakmában van. Van egy nővéred is, aki nemzeti vágtát nyert, Suták Vandáról van szó.
ő is lovagolt a galoppon, de úgy tudom, hogy nálad azért ez a dolog nem ment ennyire egyszerűen, hogy te zsoké leszel. Hát téged egyszer ledobott a ló, én ennyit tudok, és nem akartál fölülni soha többet. Hát igen, egyébként ugye, akik lovagolnak, nekem nem volt nagy szám a lovaglás, mert nekem ott volt az udvarba. Tehát aki kitalálja, hogy ő lovas lesz, az szereti a lovakat, vágyik arra, hogy lovak közelében legyen. Hát nekem csak elég volt kimenni a kertbe, és ott voltak a lovak, tehát én erre nem vágytam. Én nagyon-nagyon szerettem a lovakat mindig, de magát a lovaglást egyébként annyira nem. És én nagyon sokáig nem is lovagoltam, ugye azért a telivérekről tudni kell, hogy idegesebb természetű lovak, akkor sokszor leestem róluk, összetörtem magam, meg édesapám se olyan bizalommal ültetett fel rájuk, jó, mondjuk apa az igen, de normális szülő nem feltétlenül. Igen, tudnék egy pár vicces sztorit mesélni, amikor az orrom eltört, amikor a számból ömlött a vér. Volt olyan egyszer lefejelt a ló, vérzett a szám, mondtam apának, álljunk meg, mert vérzik a szám. Nézett előre, azt mondta, dehogy vérzik. Majd mondtam neki, de álljál meg, mert vérzik. Oldalra nézett, közölte, dehogy vérzik. Mondtam neki, állj meg, mert vérzik a szám. Hátra nézett, tiszta vér voltam, így, a kezem, minden. Annyit mondott, megyek az anyádért. Tehát így egyébként semmi komoly nem történt, csak a szám felszakadt, azt összevarták, de hát ettől volt már nagyobb balesetem is. Sokan tudják rólad, Csenge atletizált, 400 méter volt a távod? Hát 100-400 távolugrás. 100-400, tehát távolugrás, de aztán végül csak a lovak mellett kötöttél ki. Benned van egy nagyon komoly versenyszellem. Ez is hozzávezetett ehhez a dologhoz? Nem tudom, miért mondod, hogy nagy a versenyszellem bennem. Igen, egyébként például velem... De nem nagy a versenyszellem benned? De nekem van egy kislányom, szegény, nagyon tudom sajnálni a nővérem gyerekeit. Még mindig megvered a társasjátékban? Hát, vagy ez azért az kihalt? én gyerekemnek engedek, de a nővérem gyerekeinek nem mindig, mert annyira szeretek nyerni, hogy ez még mai napig gondot okoz, és talán azt hiszem, hogy végül is ez okozza azt, hogy ilyen jó lovas lettem, hogy mindig a győzelem volt fontos, és imádtam a győzelem ízét, tehát én mindig mindent megtettem annak érdekében, hogy nyerjek. És hát jött az első komoly nagy verseny sikered, My Luck. Nézzük meg ezt a futamot. És start elindult a 2016-os nemzeti díj, az egész mezőnynek tökéletesen sikerült az indítás. Dulce némi meglepetése elmegy vezetni, Mr. Marvin is ott van mellette a frontban. Dulce, Mr. Marvin az első két helyen jól kezdett, mellettük velük Dark Demon, Cracker Jacket is ott látom egyértelműen a frontban, és mint hogyha ott feltűnnének, Jack the Giant színe is egyértelműen az élmezőnyben. Kezd azért egyre inkább megnyúlni a csapat, úgy látom, hogy egy ló kezd egy kicsit lemaradozni, és némi meglepetés, hogy nem más, mint Never Ending Dream, az ő hátrány egészen komoly az utolsó 1000 méter kezdetén. Dulce és Mr. Marvin kettőse az élen mögöttük, Cracker Jack the Giant, feljebb zárkózott most már az egyik favorit, a Dragon Hunter, a középmezőnyből szerencselovaggal próbálnak feljebb zárkózni, My Luck megy visszafelé, jön feljebb egy kicsit Barabau, ott a középmezőny második felében Dark Demon, és illetve még hettessel ott van Marion, az utolsó 600 méteren belül, bent a falon, még mindig Mr. Marvin, aki előjár. Mr. Marvin vezet, mellette Dulce harmadik helyen, Cracker Jack mellett ott van még mindig Dragon Hunter, az egyik favorit, Dragon Hunter mellett, mögött még egészen közel van My Luck, és Jack the Giant is remek versenyt fut. Mr. Marvin hozza a lovakat az utolsó 400 méterre. Mr. Marvin mögött Jack the Giant csak sétál. Cracker Jackkel is ugyanez a helyzet. Próbálnak elindulni ismételten csak My Luckkal, és kívül jön Dragon Hunter. Megindult egyébként Marion is. A távoszlopon belül Cracker Jack az élen. My Luck lesz majd a komoly meglepetés ló. Origami a világ végéről indul el. Cracker Jack vagy My Luck. My Luck óriási meglepetésre támadja Cracker Jacket. Cracker Jack vagy My Luck, Origami is megérkezik. My Luck megnyeri a nemzeti díjat. My Luck a győztes, Cracker Jack és Origami mögötte a két helyezett. 2016 nemzeti díj, My Luck, Suták Csenge első kiemelkedő sikere. Ilyen közhelyszerű a kérdés, de hogyha valaki őszintén válaszol rá, akkor mindig érdekes. Hogy mit jelentett neked ez a győzelem? Hát egyébként nagyon nagy dolog volt. Tehát tényleg az, hogy nőként elérsz egy ilyet, ugye egy ilyen sportágba, akkor a ló se volt különösen esélyes. Ugye az egész verseny alatt egyszer van megemlítve a kanyarba, hogy My Luck elkezdett visszaesni. És egyébként ennek a lónak szerintem pont az volt a specialitása, hogyha te a kanyarba hozzányúltál,
akkor sehol nem voltál vele, és hogyha hagytad a kanyarba egy kicsit pihenni, akkor odaértél vele, és én a kanyarban, amikor ültem, ezt soha életemben nem fogom elfelejteni, annyit mondogattam magamba, ez csak egy 5 perbés futam, ez csak egy 5 perbés futam. Tényleg? Igen, mert hogy ugye nálunk az 5 per B-be futnak a legrosszabb lovak, tehát az a legkisebb díjazással járó verseny, tehát azokat elvileg a legkönnyebb megnyerni, na hát azért erről van egy véleményem, hogy nem feltétlenül, de hogy ezt mondogattam a kanyarba, és amikor jött az egyenes, elindult a ló, akkor meg csak annyit mondogattam, úristen, ezt meg fogom nyerni, úristen, ezt meg fogom nyerni, úristen, ezt én fogom nyerni. És akkor jött az egyenes, és ugye azért a végén mentem át a többieken, de ahogy befordultunk az egyenesbe, én láttam, hogy ezt már tényleg én nyerem, mint max hátulról jöhetett volna valaki, akit nem láttam. Tehát ott először jött az 5 perbés futam, majd az jött, hogy ezt én fogom nyerni, és végül is én is nyertem. És gondolom az öröm az határtalan. Igen. Tehát az szerintem, hát olyan, mint hogy egy futballcsapat, vagy tudom én, bajnoki címet szerez, ugye ez egy kiemelt futam, a Nemzeti Díj 3-as korona első ága. Csupor Ferenc volt a ló trénere. Kik voltak a meghatározó idomárok az életedben? Ugye édesapádról esett szó, és hát ezt mondani se kell, hogy nyilvánvalóan Suták János a number one, de még kiket sorolnál ide? Hát ugye én elég sok helyen megfordultam. Tehát én egyébként úgy vagyok vele, hogyha te lovas vagy és tanulni akarsz, akkor egy istállóban nem tudsz tanulni, hanem minél több helyen vagy, minél több mindent látsz, annál jobb. Egyébként én voltam Fribert Attilánál, voltam Soltész Andrásnál, voltam Molnár Orsinál, akkor most József Rozivánál vagyok, voltam Pető Sándornál. Soltész Andrásnál is volt. Igen, egyébként Andrással nagyon jó volt együtt dolgozni, nagyon szép eredményeket is értünk el. Onnan egyébként Csuporhoz mentem vissza dolgozni, de ez azért volt, mert nagyon kevés lova volt Andrásnak, talán 6-7 darab, mert ugye ő saját lovakat futtat inkább. Csupor Ferencnél meg ott volt 40 ló, és azért lovasként nem mindegy, hogy 6 lóval dolgozol, vagy pedig 40-nel. És hát nagyon sok vendéglovaglásra is fölkérnek, úgyhogy ugrunk egy időt, megyünk 2017-re, zuhogó eső, Messerschmitt nevű ló, idomária volt Korona Károly, így van, és hát elérkeztünk ugye a Magyar Kancadíjhoz. Nézzük meg ezt a versenyt. Starter indult a 2017-es Magyar Kancadíj. Balada egy kicsit ágaskodott a start utáni métereken, de nincs komoly hátrányban a többiekkel szemben. American Dreaming csak mint a magányos díjban elmegy vezetni, de azért fogja egy kicsit a tempót, úgyhogy nem lesz egyelőre legalábbis komoly iram. Messerschmitt a top favorit, nagyon-nagyon púlozva, de nagyon hamar ott van, már rögtön a második pozícióban American Dreaming mögött mellett, aztán érkezik Bíbor Hajnal, hát pont a futam idejére alaposan rákezdett megint az eső, jön zárkózik kívülről Greenpeace, Panama is az élmezőny tagja, aztán a szürke Liberty, a Love, Császárné, Reja, a középmezőny tagja, amikor a mezőny most már elhaladt első ízben a tribűn előtt, de hát szűk 2000 méter még így hátra a futamból. A sort egyelőre, talán kicsit gyengében kezdő Ballada zárja, előtte galoppozik Celeburdi, valamint Bubi Pata. A kanyarbér a mezőny, és American Dreaming azért erősen fogott tempóban bár, de egyelőre vezet, mögötte ott van 1 hosszra, 3-4 hosszra Bíbor Hajnal, American Dreaming, Bíbor Hajnal, Messerschmitt, Greenpeace, Panama, ők vannak ott az első 5 helyen, aztán érkezik Liberty Love mellett mögött Császárné, Bubi Pata, Reja, Celeburdi, a sort 2-3 hosszal, a többiekhez képest kiszakadva, még mindig Ballada zárja. A túlsó egyenesben most már a mezőny, American Dreaming továbbra is diktálja a tempót, 1 hosszal előzi meg még mindig Bíbor Hajnalt. American Dreaming, Bíbor Hajnal, továbbra is Messerschmitt talán legnagyobb favorit, ott van a 3. helyen, mellette szinte teljesen fejfejti jön Greenpeace, könnyedén csak sétál egyelőre a vezetőlovak árnyékában az egyik nagy esélyes Panama, és azért a többiek is egyelőre még jól jönnek, többek között Liberty Love-ról is ezt lehet elmondani, de Császárné, Celeburdi is relatíve jól tartják magukat, Ballada még mindig a sor végén Rájával és Bubi Patával. Az utolsó 800 méter kezdetén most egy kicsit próbál gyorsítani American Dreaming, próbálja megviccelni Kriskó Norbert a többieket, és egy kicsit, hogy fokozta a tempót, le is tudta rázni az üldözőket. American Dreaming elmegy most már 5-6-7 hosszal
vezetni, mögötte zárkózóban most fog igazán talán kibontakozni Bibor Hajnal társaságában Panama, Messerschmitt, Liberty Love, Császári egy kicsit beragad, American Dreaminget nem lesz könnyű utolérni. American Dreaming elsőként fordul a befutóra, előnye még mindig legalább 5-6 hosszas, azonban egy seregló fogja megtámadni a finishben. American Dreaming azonban egyelőre vezet, bent a falon jön Liberty Love, jön középen Messerschmitt, jön Panama, 3 favorit támadja a szökevényt, és szép lassan talán 300-nál utol is fogják érni, érkezik középen Messerschmitt vagy Liberty Love, ők fognak majd küzdeni a győzelemért az utolsó 200 méteren belül. Messerschmitt gyorsít, Liberty Love azonban szívosan védekezik. Messerschmitt kívül középen Liberty Love, Messerschmitt, Liberty Love, American Dreaming egyelőre, ez a sorrend az utolsó 50 méteren belül, favorit győzelem Suták Csengével, Messerschmitt nyeri a kancadíjat, Liberty Love a második, American Dreaming ott marad a harmadik helyen, negyedik Celeburdi, ötödik Bubi Pata. Hát Messerschmitt 2017, zuhogó eső, téged ilyen esőmenőnek tartanak egyébként. Egy esőben mindig jól mész, főleg akkor, hogyha nincs startgép. Ott ugye az egy ilyen próba is a zsokéknál, ugye nem állnak be a gépben, hanem zászlóval indítanak, és nagyon figyelni kell, te nagyon tudsz figyelni, te nagyon koncentrált nő vagy, nagyon koncentrált zsoké. Itt a várásra lovagolva nyertél ebben a futamban most Messerschmittel is. Ez mennyire áll közel hozzád? Mert nagyon sokszor látom azt, hogy elől vagy, húzod a mezőnyt, igyekszel tempót biztosítani. Melyik áll közelebb hozzá? Ugye ez azért lófüggő. Azért itt annyira nem volt várásra a lovaglás, úgy sejtettük, hogy ki fog elmenni vezetni, és itt az nagy ellenfél, ugye a Ribárszky Sándor lova volt, akinek még visszatérve nagyon sok mindent köszönhetek, mert ugye neki is nagyon sokat lovagolok, és tőle is rengeteg lehetőséget kaptam, és én tudtam, hogy a Sanyi lova nagyon jó, ugye ott ez, és még a vezetőló végül is ő ment elől, szerintem előre lehetett tudni, hogy 3 között fog eldőlni ez a verseny. Egyébként még nagyon vicces, hogy abban a pillanatban kezdett el szakadni az eső, ahogy kinyílt a startgép, de centire pontosan, és még egy nagy villámlás is jött. Ugye előtte én Messerschmittel második lettem a derbibe, ami ha kicsit szerencsésebben alakult volna, akár nyerhettünk is volna. Bizony. Tehát azért itt nagyon nagy bizalommal indultam a kancadíjnak, és sikerült is nyernem. Tényleg ez egy nagyon komoly sikerült Messerschmitt ragyogóló, de ültél te egy, hát mondhatjuk azt, hogy Európa klasszis telivéren is, Turtupáriról van szó. Most nézzük meg ezt a versenyt, és utána még azért nagyon-nagyon sok kérdést tolakszik föl bennem ezzel kapcsolatban, úgyhogy jöjjön Turtupári. És start, elindult az 1400 méteres verseny, a Gróf Erdődy Rudolf emlékverseny, Turtupári most is helyből gyors ugrjuk ki a legjobban a gépből, de elég komotos tempóval is ott van a frontban, nem kezd gyorsan a mezőny, Smilingot várásra próbálják lovagolni, Turtupárival pedig gyorsít, Suták Cseng és elmegy 2-3 hosszal vezetni, az üldözőket Please Be True vezeti, a Szent Tamásiak új lova, Ashley Fény a harmadik pozícióban van, majd jön Iron Boy, Nancho, és a mezőny végén pedig Smiling. Az 1000-es táblát elhagyva 3-4 hosszal vezet továbbra is Turtupári, sőt most már ezt 5 hosszra se is tudta növelni, amikor a lovak a túlsó oldal végén járnak. Smiling megkezdi a zárkózást Gorán Mesetovicsal, és most már ott van a harmadik pozícióban, Please Be True mellett. A telivérek a kanyar közepén járnak most már, és még mindig Turtupári az éren. Turtupári 3-szor futott, 3-szor győzött, és most is meg lehet majd 2018-ban az első futására a 4. sikere. Azonban a verseny neheze még hátra van. Lassacskán a lovak megérkeznek a befutó egyenesre Turtupári vezetésével. Turtupári mögött szinte mindenkit lovagolni kell, Nancho egészen könnyen kézből jön, Turtupári pedig a 400-as táblánál elkezdi kézzel lovagolni lovasa. Turtupári nagyon nagy stílusban mutatkozhat be, Turtupári most már tudja növelni az előnyét, 6-7, akár 8 hossz is, a távoszlapot elhagyva Turtupári nagyon meggyőző, jön Esti Fény némi meglepetésre a második helyre, Turtupári azonban nő sem lesz veszélyes, Turtupárit már föl is tartja lovasa, Turtupári a győztes, óriási stílusban, a nemzeti díj egyik favoritja lesz, Esti Fény mögött a második, Nancho megérkezik a harmadik helyre, 2018-ban Turtupári a győztes a Gróf Erdődy Rudolf emlékversenyben. Tehát ez 2018-ban volt, itt szó sem volt várásra, lovaglásról, tehát utcahosszal nyertél. Milyen érzés az, amikor fölkérnek, hogy egy ilyen lovat lovagolja. Hát akkor ez már tudva való volt, hogy Turtupári nem fog itt megállni Magyarországon, hanem kimegy, egyébként ki is ment, francia versenytereken láthattuk őt mindenfele. Szóval, hogy mi? Ugye az igazsághoz Félsz? tartozik. Hát Ilyenkor? Egyébként nem félek. Itt kicsit, aki ismeri a hátteret, az tudja, hogy ez a ló az én nővérem apósáé volt. Tehát itt egyébként mindig Dr. vineklova. Hammersberg. Igen,
miről van szó? Mindig Linek lovagoltam, és akkor ezen a napon Linek nem tudott jönni, és akkor így lettem én felkérve, és akkor előtte, hát remélem megint nem nézed ezt a műsort, mert Vandát biztos lecseszed. Tehát előtte én felültem erre a lóra munkába, és akkor mondták, hogy csak jöjjek vele egy ilyen jobb, erősebb vadászt. És akkor én jöttem egyet, és fogtam a fejemet, hogy te jó Isten, hát ez a ló, ez nem is olyan jó ló. Hát mondom, ezek mit akarnak velem? Mondom, én kikapok vele, biztos, hogy mindenki megnyúz engem. Hívtam nővéremet. Hát mondom, Vanda, figyelj, mondom, ez valami szörnyen ment. Hát azt mondta, neki mindegy, csak semmit nem mondjak Eginek a férjének, mert hogy biztos, hogy idegrohamot kap. Kiugrottunk a startgépből a versenyen, és ugyanazt csinálta a ló, mint munkába, de már az volt a furcsa, hogy már le voltak maradva a többiek, és én azt éreztem, hogy ez nem megy. Tehát megfogtam, lelapockáztam neki egyet, és összekaptam. És akkor jöttem rá, hogy ez a ló munkában nem ment semmit, hanem csak úgy elszórakozott, mert egyébként nagyon jó fejlovaglás volt. De azt mondják, a klasszis lovak ilyenek, igen, nem? Egyébként tényleg jó fej volt, annyit ment, amennyit kérte. És akkor, na ez is egy olyan verseny volt, amit szerintem soha nem felejtek el. Utána ment, mint az állat, már a többiek előtt voltam 15 hosszal, már ott imádkoztam, hogy na jó, csak ezt bírjuk ki. És az járt a kanyarba a fejembe, hogy én azért ott már ültem egy májlákon, ültem egy Messerschmitten, amik azért itthon tényleg klasszisok voltak, megnyertünk egy csomó nagy versenyt, tehát azért ültem én már jó lovon, és ezen gondolkodtam, ha ez kibírja ezt a tempót, akkor ez a ló szenzációs. De ez a ló nem kibírta azt a tempót, hanem még tett rá az egyenesbe, és még elrobbant onnan. Tehát ott jöttem rá, hogy ez munkába is jól ment, csak aranyosan lekentrézgetett velem, tehát nem azt ment, amit én kértem. És a verseny elején is ezt csinálta, és az ő kis kentrézgetése sokkal jobb volt, mint a többi, mert még úgy is bőven előttük járt. Hát ennyit átmenetileg a lóversenyekről, ez jól össze is cseng ez a Turtupári vonulat, hogy megnyertétek ezt a futamot, a Gróf Erdődy Rudolf emlékversenyt, mert 2018, ez neked másról is emlékezetes marad, mert ugye Csengeit még lovagolt egy pár hétig, aztán utána letette a szerelést, átadta átmeneti időreg a koronát X-nek, Y-nak, akik jöttek helyette versenyekbe, mert hogy babát vártál. Igen. Úgyhogy most egy kicsit beszéljünk arról, hogy Suták Csenge a magánember. Eleve ez milyen volt, hogy ugye abba kellett átmeneti ideig hagynod a versenyzést, jött a baba, milyen anyának lenni, aztán pikpak visszaültél a nyerekbe, de ne lőjük le a poént. Tehát, hogy erről ki Suták Csenge? Igazándiból még hozzátenném, hogy én Turtupárival nyertem a 100. versenyemet, de ugye ez itthon nem így volt beharangozva, hanem hogy Uccellinóval nyertem. Ugye az is egy bábolnai díj volt, tehát egy nagy verseny volt. Tehát én mondhatom, hogy az én kislányom már nyert 2 nagyobb versenyt is, mert ugye már a hasadban volt. Nyertem, igen. Tehát az volt a 100. győzelmem, de ugye volt egy külföldi győzelmem, tehát azt nem számolták bele, hanem a 100. hazai győzelmem, az Uccellinóval volt rá egyébként 2 hétre, pont a nemzeti díj napján, tehát egyébként egy nagy napon. Én már hamarabb abba akartam hagyni egyébként a lovaglást, csak úgy voltam vele, hogy a nemzeti díjig kitartok, mert volt egy nagyon jó lovam a nemzeti díjba. Egyébként akinek sajnos lesérült pont a záró munkába kedden, tehát isteni szerencse, hogy nem lett nagyobb bajom. Egyébként nem buktunk fel, nem volt semmi, de eltört egy kis csont a lábába, tehát neki teljesen ott abba maradt vége a karrierjének. Versenykarrierje. Igen, tehát mégis is így szerencsésen jött ki, mert így meg tudtam nyerni a 100. győzelmemet, és hogyha azt nézzük, hogy 2008-ban kezdtem el lovagolni, és ez 2018 volt, és ha visszanézünk, hogy én 2023-ban nyertem 200-at, akkor 10 év kellett az első 100-hoz, és 5 év pedig a második 100-hoz, amiből végül is egyet nem lovagoltam, mert hogy ugye terhes egyet voltam. lelazáztál kvázi Zarával kapcsolatban. Tehát, de vissza a kérdésemhez, hogy milyen ember Suták Csenge? Tehát te például mivel múlatod az idődet, hogy készültél a babára? Úgy tudom, hogy hát jó, ezt a legtöbb édesanyja elmondhatja egyébként, de hogy mindened a gyereked. Tehát egy picit ismerjük már meg téged, mert kevesen ismernek. Hát, hogy készültem a babára. Egyébként
ugye ott nagyon régóta lovagoltam, tehát ott azért eltelt egy 10 év. Én őszinte leszek, én ott nagyon szerettem volna kisbabát, és végül is kitaláltam, hogy gyereket szeretnék, elég gyorsan össze is jött, és lett, és aztán egyébként, hát nem tudom, ott kicsit jó volt egy évet pihenni. Szerintem mindig kell egy megújulás valamibe, és egy ilyen fél év kellett, hogy a lovaglás elkezdjen hiányozni. Neked szükséged van egyébként ilyen folyamatos megújulásokra? Tehát így a verseny mellett? Hát azért szeretek új dolgokat csinálni. Mert például, nem titok, most lelövöm én a poént, ugye pszichológusnak tanulsz. Igen. Most a Károli Gáspár Református Egyetemen, hogy azért ez úgy, ugye előtte van már egy diplomád is, az mi pontosan? Hát ugye az alapdiplomám az testnevelő lovasedző, és a mester pedig testnevelő gyógytestnevelő. Tehát úgy nagyon sok minden, a médiába is belekóstoltál, ugye a Hippodrom és Lovardának is nagyon komoly arca voltál, vagy, tehát ezek így, annak ugye ezt a műsort sem véletlenül te vezeted. Tehát folyamatosan szükséged van ezekre a kihívásokra, megújulásokra. Miért? Tehát próbálom belőled kicsiholni a lényeget, hogy milyen ember is vagy. Na. Azért, mert nekem soha nem elég az, ami van, és mindig szeretnék többet és többet és többet. És nyilván ezért már nem vagyok fiatal, lassan krisztusi korba lépek. Tehát már nem tudom, hogy meddig fogok még tudni lovagolni. Azért szerintem egy nő nem úgy bírja ezt fizikálisan, mint egy férfi. Tehát szeretnék valami új dolgot csinálni. Egyébként a pszichológia kifejezetten érdekel, azért is választottam ezt. És hogy milyen ember vagyok? Hát unalmas nem vagyok, az biztos. Hát az biztos, akik ismernek, ugye azért mi is sokat beszélgetünk, már csak a műsorok révén, és hát unalmas nem vagy. És azért te egy nehéz ember vagy. Tehát a környezeted hogyan? Most ne szégyellősködj. Ezt nem értem, miért mondod. Aranyos, kedves vagyok. Nagyon aranyos, jó barátaim vannak, régóta a barátaim, akik vannak. Senki nem vitatja, de azért, te ha úgy elhatározol valamit, mondjuk, hogy te megnyersz egy futamot, azt megnyered. Tehát ott nincs, és az életben is ilyen vagy. Igen. De mit tett ilyenné szerinted? Lehet a horoszkópom, hogy kos vagyok, és mindenen áttörök. Te hiszel ezekben? Te egyébként ilyen... Pont tudom, ilyen átmenet vagyok. Igen, halak is, kos is, egy oroszlán aszcendense, hát kellett jobb. Érzékeny vagyok hát egyébként jobb az lehet. Az lehet. Érzékeny vagyok legbelül egyébként, ezt az oldalamat nem sokan ismerik, és akkor a külvilág ismeri a kos meg az oroszlán oldalamat, és egyébként meg belülről tipikus halak vagyok, amit tényleg csak a nagyon szűk családi köröm ismer, a többiek pedig ezt a mindenen áthaladok, és megyek előre. Nem átgázolsz egyébként, amellett egy rettenetesen sportszerű ember vagy. Tehát azért ezt mindig is segítek, el. Például szerintem a lóversenypályán nem nagyon tudnak olyat mondani, akinek még nem segítettem volna versenybe, hogyha van valami kezdő, akkor azoknak is szoktam segíteni, van, hogy verseny közben tanácsot adok, tehát ilyenben én abszolút korrekt vagyok. Azért, ha lehet, akkor az célegyenes beátgázolsz. Hát ott megverem, de hát is. Ott nincs mese. Milyen a lányod, Zara? Hát ő nagyon aranyos. Mindenki azt mondja, hogy nem rám jutott, de pedig igen. Lesz belőle soké? Jó kérdés. Egyébként érdekli a lovaglás, még nem nagyon lovagoltatom. Nyilván ő már lovon, nagyon ügyesen ül a lovon, tehát ez szerintem azért van így, mert hogy látja, hogy mi történik, azért ebbe él. Tehát egyébként kifejezetten jó érzéke van hozzá, de hogy lovas lesz-e vagy nem, az a jövő kérdése. Akkor most menjünk vissza a hippodromba. Nézzük meg, ugye kényszer kiadásod után, te 2019-ben már lovagoltál, most nézzük meg a Bérczy Károly emlékversenyt, ahol Túlzát lovagoltad 2022-ben, és majd erre is visszatérünk. Start el is indult a Bérczy Károly emlékverseny, kívül jól indul Ocasio Cortez, belül szokatlan kap jól lábra, de hát Ocasio Cortezt el fogják engedni Georgievvel vezetni. Ott van az élen, a favorit egy hosszal mögötte jön, belül szokatlan, mellette Next Page, Levendula, kívül Túlza. Nagyon együtt a csapat, Envious a sereg hajtó, de hát néhány hosszon belül az egész mezőny, akkor amikor már 400 méterrel is telt a futamból. Ocasio Corteznek pedig nagyjából 3-4 hossz lehet az előnye, a mögötte másodikként galoppozó Next Page-el szemben.
versenyben Ocasio-Cortez, mögötte egyébként szokatlan, mellette Next Page, Levendulót szélárnyékban követő őket nagyon-nagyon közelről, harmadik, negyedik spúrban pedig Tulsa igyekszik csatlakozni majd a fronthoz, Envious változatlanul a hatodik, de nagyon közel a többiekhez. Eléri most már a kanyart, az idei Bérci Károly emlékverseny mezőnye, és amikor 700 méterre van hátra, akkor még mindig vezet a favorit Ocasio-Cortez, nyakán azonban ott vannak kivétel nélkül a többiek. Ocasio-Cortez, Next Page, Tulsa most az első három, belül még mindig szokatlan követi őket, Levendulát egy kicsit lovagolni kell, de azért tartja magát, és Envious is abszolút versenyben van. Ebből még bármi lehet, hatan egymás hegyén hátán fordulnak a finishre, és az utolsó 400 Ocasio-Cortez próbálja Georgiev ellovagolni a többiektől, Next Page azonban tapad rá, kívülről pedig Envious indul meg, Levendula is megindulni látszik, de egyelőre nincs igazán sok útja, Tulsa pedig óriási versenyt fut. Az utolsó 200-on belül Ocasio-Cortez verve van, Next Page és Tulsa küzdhet a győzelmért, Tulsa a legszélsőbb esély vezet, kívül Envious támadja, Envious támad, de egyelőre Tulsa védekezik, Tulsa vagy Envious, Envious vagy Tulsa, Envious nagyon, Tulsa azonban kivédi a támadást! Tulsa, Envious és Next Page az első három, és csak negyedik lesz Ocasio-Cortez, a sor végén Levendula, meglepetés, nem kis meglepetés a Bérciben. Tehát ez volt Tulsa sikere. Csupor Ferenc volt ennek a lónak is az idománja. Azt hiszem, hogy ő tényleg egy ilyen mérföldkő az életedben, így többször visszaköszön. Itt már harmadjára tértem hozzá vissza. Viszont ugye már elhangzott az, hogy a hölgylovasoknál a féle úttörő szereped van, tehát tényleg te nyerted utcahosszal, te vezeted az örök ranglistát most ezekbe, de ugye szokták mondani, hogy munkahelyeken nem jó sok nő összezárva. A hölgylovasoknál mennyire erős a konkurencia harc, már nevetsz rajta, hogyan kell ezt elképzelni egy kívülállónak? Tehát azért megy a csata, tehát de azért jóba vagytok, nem? Hát engem biztos meglincselnek, hogyha én elmondom az igazat, hogy én hogy érzem. Hát mondja, én tényleg ezt érzem. Meg senki, én tényleg kíváncsi vagyok. Tehát én úgy érzem, hogy nálunk nyilván van feszültség, van, akivel jobban vagyok, van, akivel kevésbé. Egyébként én úgy konkrétan nem vagyok rosszba senkivel, de nyilván a lányoknak szerintem nem én vagyok a kedvence, és pont most jön az, amiért szerintem meg fognak haragudni, hogy én azt érzem, hogy a lányok velem versenyeznek, hogy engem akarnak legyőzni, viszont engem szoktak versenyeztetni egy-két lánnyal, viszont én nem őket érzem ellenfélnek, hanem Stanislav Georgievet és Kozma Istvánt, akikkel végül is tényleg mi hárman visszük évről évre, mi vagyunk hárman a legjobb lovasok, nyilván ez cserélődik, egyszer ez van előrébb, egyszer az. Általában sajnos Giorgio van mindig a legelőtt, de volt egy év, amikor Pityuka megverte, tehát mindenféle. De még nem tudtál nyerni, azért nem akarsz. Igen, és már sokszor voltam második, és ez azért nagyon szíven üt. A férfiak, a férfi lovasok hogyan viszonyulnak hozzád, mint nő lovashoz, és úgy általában a női zsókékhoz? Hát ez egy jó kérdés. Ezzel egyszer hívhatunk egy vendéget, és megkérdezhetjük tőle, mert nem tudom, hogy viszonyulnak hozzám. Azt tudom, hogy régen például nagy versenyekbe lenéztek, hogy egy lány ül itt, de hát nyilván miután nyertem nagy versenyeket, már nem vettek semmibe, tehát most már nincs az, hogy Csengének nincs esélye, mert nő. Komolyan vesznek téged. Igen. És miben más egy hölgylovas? Tehát ugye szoktam azt olvasni, hogy úgymond puhább kezűek, tehát nem, ugye a férfi fizikális ereje miatt is jobban kilovagolja az egészet, és vannak telivérek, akik kimondottan hölgylovasokra várnak. Igen, mert vannak érzékenyebb lovak, akik nem szeretik azt, hogyha annyira erősen meg vannak lovagolva, vagy összemarkolva, hanem attól feszülté, idegessé válnak. Ugye a nőknek ez az előnye. Meg egyébként én azt hiszem, hogy talán tényleg észbe tudsz azt oda tenni, ami mondjuk a férfinek az erejébe van, azt én észbe tudom hozzátenni a versenyekhez, hogy érzem a lovat, akkor tudom, hogy éppen mikor milyen taktikát választok, vagy például nagyon fontos az, hogy észrevegyél egy tempóváltást, meg minden, de hát nyilván minél több versenyben lovagolsz, ez már annál könnyebben megy. Tehát azt mondod, hogy hívjunk egy férfi lovast? Igen. Erről majd kérdezzük meg. Tényleg nem tudom, hogy mit gondolnak egyébként női lovasokról, vagy mit gondolnak rólam, mint hogy ellenfélnek tartanak-e, vagy nem. Hát biztos, hogy ellenfélnek tartanak. Egyébként itt röviden, de a lóversenyen, a galoppon mekkora a szerepe a lovasnak, és mekkora a lónak? Ugye lósport,
Tehát azért általában lovakat figyeljük, de mennyit tud egy zsoké hozzátenni? Na én mindig ezt mondom. Sokszor mondják, hogy a lovas hozzátesz, nem tesz hozzá. Én mindig azt mondom, hogy egy lovas nem tud a lóhoz hozzátenni. Tehát a lóhoz nem fog gyorsabban szaladni, hogyha te ülöd, nem fog semmit csinálni. Hát azzal biztos nem, ha én ülöm. Tehát egy jó lovast kihozza a lónak a 100%-át, egy rosszabb lovas meg ebből a 100%-ból veszel. És az a kérdés, hogy te hány százalékot veszel el a ló teljesítményéből. Ez nagyon jó, ezt tényleg szoktad mondogatni. Csengének a mérföldköve, a 200. győzelem, az egy nagyon-nagyon-nagyon komoly eredmény volt, a média tele volt vele egyébként. Úgyhogy én azt javaslom, nézzük meg, ami nagyon érdekes, hogy ez a 200. győzelem, és ez egy kicsit az íre pont, amiről beszéltünk, a dáma versenyben született meg, úgyhogy nézzük meg a 2023-as futamot. Start elindult a nap harmadik futam, ez a dáma verseny handicap. Solara favorit jól ugrott ki a gépből, de a mindig erősen kezdő Run Ripley Forward ott van mellette, sőt talán előzni is tud majd, nagyjából 200 méter megtételét követően. Bent a falon próbálkozik, meglátó tartani a lépést a többiekkel, középen Fleeting Vision, kívül pedig Ego, meglepetéses Afránk meglehetősen nehezen kap lábra, és van egy 4-5-6 hoz hátrány a többiekkel szemben, de megkezdi szép lassan talán most már a zárkózás. Run Ripley Forward az élen, a kanyar bejáratánál, bent a falon mögötte, a második pozícióban továbbra is Solar, kívülről Ego megérkezett most már a képzeletbeli dobogóra, a harmadik hely környékén jelenleg, aztán Fleeting Vision meglátó megy visszafelé, és Afránk pedig nem nagyon tud előrébb keveredni, hogyha falon fordul, azonban jó néhányhoz spórolhat majd többek között Fleeting Visionnel és meglátóval szemben. Solar a falon visszaveszi most már a vezetést Run Ripley Forwardtól, Ego pedig középen próbálja majd támadni a favoritot az utolsó 300 méter kezdetén. Fleeting Vision kapaszkodik, és most már Safranek is versenyben. Safranek az utolsó 200 méteren begyújtja a rakétákat, és felszaladhat talán a második helyre. Solart nem lesz könnyű most már utolérni, bár Solar előnye fogy, és Safranek nagyon-nagyon megindul. Solar suták csengével az élen, Safranek közelít hozzá folyamatosan, de nem tudja utolérni. Solar a nyerő, Safranek mögött pedig Ego megérkezik a harmadik helyre. Teljes papírforma a dáma verseny handicapben, suták csenge jubileumi győzelmével. Tehát ez volt a dáma verseny 2023-a. 219 győzelemnél jársz, most jelen pillanatban. Mit hoz a jövő? Milyen lesz az idei szezonod például 2025? Nem úgy, mert nyilván ez lófüggő, sok mindentől függ, de te hogyan építkezel? Akár. Lehet, hogy 220-nál járok, a plusz egy külföldi. Nem suták csenge lenne a vendégem, hogyha nem kérdőjelezne meg valamit, és a fenesség az, hogy lehet, hogy még igaza is van. Tehát, de én azt hiszem, hozzáadtam a lengyelországi sikeredet, tehát úgy jött ki a 219. Tehát 219 vagy 220 győzelmet számlálsz, hogy milyennek várod a 2025-ös esztendőt, úgy a lóversenyen, mint az iskolai tanulmányaidban, vagy a médiában? Az előző kérdésedre, hogy milyen vagyok az életben, azt hiszem ezzel a 220-al meg is adtam a választ. Igen, kötözködő, ez is egy... Igen, ugye az iskolában most vagyok másodéves, tehát most kezdünk el majd műhelymunkát írni, ami már ilyen kutatás van benne, tehát biztos, hogy érdekes lesz nagyon ez az év. Én szociálpszichológiából fogom írni ezt a műhelymunkát, amit egyébként a lóversenyen, mivel hogy ez egy kis zárt közösség, kifejezetten jól lehet kutatni, tehát remélem valami jó témát fogok találni ehhez. Hát a médiában azt meglátjuk, és a lóversenyben is, ugye nem nagyon vannak 2 éveseink, mondjuk édesapámnál van egy dugiló, én ezt most csak úgy hívom, egy nagyon szép fekete csődör, ugye Géza is fekete volt, tehát egyébként hasonlít rá külsőre, és kíváncsi vagyok, hogy idén hogy fog futni. De aztán nem lehet tudni, inkább öreglovaink vannak most, de aztán lehet, hogy egyszer csak jön egy 3 éves, amivel megváltom a világot. De meg lehet a championi cím? Hát azt senki nem tudja. De benned van. Hát meg akarod szerezni. Meg akarom szerezni. Ez volt a Nyerekbe podcast második száma. Azt hiszem, hogy tényleg élvezték azok, akik nézték és kíváncsiak voltak suták csengére. Legközelebb is tartsatok velünk. Én azt hiszem, hogy ezzel így minden jót kívánok, hogy most nézzük meg búcsúzásként Aleides lovaglását, az volt a tavalyi szezon utolsó győzelmed novemberben, úgyhogy reméljük, hogy innen folytatod majd, és
mára elbúcsúzunk ezzel, úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok! És start elindult az 1400 méteres verseny, tökéletesen sikerült az indítás az egész mezőnynek, benne a falon Pescara, elmegy vezetni Mother Shipton mellett pedig Valdesco zöld sapkával, tehát Josef Parigállal a frontban. Ők ketten tehát vezetnek, Mother Shipton, Valdesco kettőse galoppozik, egészen kívül pedig próbálkozik majd Aliadis Suták Csengével a zárkózással, Asteris is még egy kicsit hátrébb helyezkedik, az az Asteris, aki még a nyári időszakban Csehországban versenyzett, Moszban, Karlovy Varyban, illetve Prágában. Nagyon szépen együtt galoppozik az egész mezőny, és megkezdi a zárkózást Asteris. Most már följött a harmadik helyre, az ő hátán pedig Aliadis színei tűnnek föl, irdatlan pedig visszacsúszik a mezőny végére. 500 méter van még hátra a versenyből, nincsen változás, az 500-as táblát elhagyva Mother Shipton és Valdesco kettőse. Mother Shipton és Valdesco könnyebben galoppozik, Mother Shipton már lovagolnia kell lovasának, Valdesco még csak sétál, a helyezésekért is lehet majd szép küzdelem, elkezdi az árkozást talán Pescara, benne a falon, kívül pedig elindul Aliadis. Most már az élen van Valdesco, de Aliadis a tréningtárs és nagyon-nagyon gyors, ebből pedig akár egy kettős győzelem is lehet. Nagyon szépen jönnek a hátsó lovag, elindult irdatlan a mezőny végéről, a távoszlopon belül egyértelműen vezet Aliadis, és Aliadis ezt a versenyt meg fogja nyerni. Aliadis nyeri a futamot, irdatlan följön mögé a második helyre, és a tréningtárs Valdesco megőrzi a harmadik helyét.